azt a gyerekek bátyják. Szia Lajos! Fabrikból. Nem sokára megyünk a fiúkkal Pestre. Öcskös vesz ajándékot a Gágyinak. Jaj! Lesznek prankek, minden. Nem sajnálni. Többé nem tagadik. Vagy elegezik. Azt mondtad, hogy nem vársz rám, azt mondtad, hogy te nem vágysz rám. Akkor miért nem vársz? Mondta, hogy legyek én a szenvedés, amit látsz. Nem kell a kép, amit adtam még. Nem vársz rám, és nem mesélsz. Elfelejtettem mondani, hogy a Bada kocsival megy Pestre. Aztán nem tudom képzelni, nem az karambol vagy valami ilyesmi, nem? Hát olyan komolytalanok vagytok, gyerekek! Szörnyű! Hát, meglássuk. Itt ön gyerek a kocsiban. Itt a rombosra. Vásárolni. Most indulunk nem sokára, gyerekek. Fast City. Reggelt nem találjuk. Biztos a kocsinál van. Van a kocsi. Beszállunk. Szia Lajos! Papi. Gyerekek, útközben találkozunk a Batyúval, és vlogokban vagyunk, ilyenek. Albanian Mafia. Vlog videó. Milyen videó? Vlog. Napi vlog. Meg voltam zavarodva. Megyünk a West Hambe. Öcskös megvette ajándéknak való. Nagyon jó ötlet. Az eddigi legjobb ötlete. Mi? Mi? Nehéz szó. Ne javítsák ki! Vlog? Én vlogoltam végig vele. Mikor vagyok én? Tegnap keltem hadul. Dik-dik, fogdos nekem bicsát, úgy kinyalnám neki, beraknám a zsírukába. Dik-dik-dik. Én is fognám neki, benyomnám. Feleségemmel szépen beszélj, mert megbaszlak. Gyerekek, itt vagyunk a Batyúval a West Hambe. Én meg pár haver. Előbb marad jött hozzám két nőgeci. Be akartak csókolni, mondom, most ne haragudjatok, de van egy komoly barátnőm, nem keresek én most ilyen haszonélvezeteket, nem tudom. Jaj! Sziasztok, nagyon szépek vagytok. Ja, jó, hogy észrevettétek, hogy 4K-ba videózok. Hát igen. iPhone 16-ról és 196 cm. Bodybuildinges lesz, ajnott farcas reggel lesz. Infarkt Lamborghini. Lamborghini. Hát igen. Jó. De fájt ezt a pénzt. Ezeket a cégeket szponzoroknak hívjuk. Ezt nem hallotta senki. Nem fog beleakadni, nem megy ki addig ember. A fehérjét volt rossz. Mondtam neked értelmesen múlt hónapban, amikor megbeszéltük, hogy őket ne híjatok meg, mert ne híjatok meg, mert Ez hazugságban. Kérjük vissza a pénzt. Na láttam, nem tudja. Jöttünk gyerekek a West Hambe-ből. Csomagok a helyén. Összes gatya nagy vagy, kicsi? Milyen gatya? Hazafejtett a üzletőre. Jó van már, gyerek, hogy üljek már előre. Ám a Levi ül előre ma. Szoktak ezt, mert én ülök előre. Majd váltsz. Itt vagyunk gyerekek kocsiba. Éhesek vagyunk. Hagyd már zsebben, mikor Gyere, fordulom. faszom, én nem váltál. Faszom, ilyen váltál, de láttam. Akkor csináljunk egy timelapse-et. Egy kiló egy nap, pedig felsikeltem még. Adjad fel, azt mondta, most meg minden város ég. Élek, hogy keresek pénzt, élek, hogy felejtsem őt. Tudja, hogy igen pontom, ezért ugyanúgy a lőtt. Ne videózza nézd.
Nem videózol. Megkajáltunk, megvacsoráztunk. Elég, nem bírom. Egyszerűen muszáj bevennem tablettalkot. Adjam már gyújtót. Most adtam. Nem jó. Itt a volzsot lósz.